Teljesen megtelt péntek este a Fehérló közösségi ház kiállítóterme, ahol Kis Zoltán László képeiből nyílt kiállítás. A Képek és hangulatok című tárlatot Vitéz Vilmos, a Moson-Magyaróvári Fotó Egyesület elnöke nyitotta meg. Nagy örömömre szolgál, hogy ilyen szép számmal eljöttetek Kis Zoli fotós barátunk, a Moson-Magyaróvári Fotó Egyesület tagjának. Már nem első, hanem második kiállítására. A kiállítás alkalmára előadással készült az Enler Tánc csoport. Kis Zoltán, a Fotóegyesület titkára a megnyitón elmondta, a képeknek direkt nem adott címeket, hogy akik megnézik a fotókat, gondolkodjanak, próbálják a fotós helyébe képzelni magukat. Igazából ezeknek a képeknek nincsenek címei, ezek adott pillanatban megörökített hangulaton, belső világomat ábrázolják, illetve az ilyen elvontabb témák felé való kötődésemet. És direkt a képeknek sincs címük, az nem véletlen. Azért, mert szeretném, ha a látogató azt gondolná, maga gondolná bele azt, amit a képpel kapcsolatban érez. A kiállítás február 29-éig a Fehérló Közösségi Házban tekinthető meg nyitvatartási idő alatt.